Na sziasztok! Tudom, hogy régen volt videó, de most van. Nem tehetek róla. Tanulás meg mit tudja mi? Iskolai dolgok. Fontával most egy kicsit bujóskázunk. Fingja sincs, hogy én hol vagyok. Ez a videó vágatlan lesz. Nem érdekel. Azért ment. Fanta, nem kérdeztünk. Na mindegy. Lett egy új kozmetikom. Igen. A többiről majd mesélek később. De most inkább figyeljünk. Szóval, hogyha beérsz ide a Crittersbe. Már rég bent vagyok, Critters. Tudom is, hogy hol vagy. A hangod alapján el tudom dönteni, hogy merre vagy. Beszélj! Én most a meta kamerát használom, és nem a izét, ami a játékban be van építve. És nem fog visszamenni spawnra. Mi az a vörös kis szar odafönn? Látlak én is téged. Cső! Olyan, te nagyon pici vagy! Az az ujjam volt! Hallod, te egy kis... Nagyon pici vagy! Köszönöm. Most már meghiúsult a tervem, de hogyha Fanta ide felér, akkor mutatom neki az új maprészt, mert van Crittersben egy olyan, amit én még sosem láttam. De ő se szerintem. És ahelyett, hogy megfogna, inkább megmutatom neki. Bízzatok bennem. Na Fanta, lejövök hozzád, jó? Gyere, nyugi. Mutatom az új maprészt. Kövess. Azért megyek most ilyen lassan, mert a kamera... Ezt nektek mondom, hogy a kamera... miatt egy kicsit laggoltatja a szerót, vagy hát a azt a VR-omat, ezért... Na várjatok. Ezért nem annyira jó a mozgásom, de a kamera nélkül pedig tökéletes. Na most, itt vagyunk a Critters alatt, egy bányában. Táskám nem kell, két karpánt se. Az a lényeg, szétnézünk most. Meg amúgy már több mint egy fél órája, szerintem fogócskázunk. No, Fanta, mit találtál? Azt leestem és üvöltöttem. Mi Leestem ez? és azt üvöltöttem, hogy blia! Mi ez? Egy Critters Mine. Cső. Most jövök fel. Ez mi? Menjünk le. Azt hiszem itt lehet találni a fehére. Igen, itt van a fehér Critter. Jézus, mekkorát ugrik! Mi? Nézd már, beszarsz. A fehér Critter a legritkább. Ezeket nagyon nehéz elkapni, egyébként YouTube nélkül. Ja, ehhez is, ezt nem lehet szerrel használni, tehát úgy értem, hogy valami csalogatóba vagy, de? Mindegy, nézzünk már szét még. Na gyere. Gyere, menjünk. Erre. Amúgy Fanta lenne kedved majd néha Animal Company-zni is. Lenne kedved majd néha Animal Company-zni? Azt mondtam, hogy Ja, jó, vagy csak levágta a hangod. Tudom. De laggolok. Na, tiéd. Még nekem jobban kell, mert laggolok. Bruh. Why do you have this long arm? Geci. Fogd már vissza! Geci! De geci, melletted vagyok. Nézd! Itt vagyok előtted, és nem adja át. Mindegy. Na várja. Hát nem ki tudtam Állj meg. jutni. Amúgy ott van egy kijárat. Gyere föl. Hallod, konkrétan a szememen érzem az izzadságot. Adtam neked egy pacsit, de nem adta át ezért. Nem teggeltelek meg, az hogyan? Ez érdekes. Na mindegy. Critters bánya az nem annyira érdekes, de hogyha a Critters farmoljátok, akkor itt van lent a fehér, a többi most mind kint van. A piramisban még elnézhetném magam, és sose voltam. Kurva, gyere vissza a kezembe! Elnézünk a piramisokba?
Nem, de én elkapom azt a cigányt. Várja. Megvan, megvolt. Add majd oda a krittert. Most van, gyere. Mit akarok vele csinálni? Nézd. El kell kapni azt. Ó, na várjatok. Ez teleportál. Nézd. Ez hozzá van ragad a kezemhez. Megadtad. Az elrepült. Jön, az nem repült el. Na mindegy, gyere menjünk be a Cigi, piramisokba. Vagy, hát... Szerintem csak menjünk vissza Stampra. Legelejére. Csak akarom megfogni egy crittert és erre megfogni és így... Na, de jó, hogy nincs effektem. Olyan kicsiket ugrok. Várja. Mindig nem adja át. Hú, de izzadok. Én nem. Hát jó, mert te nem menekültél senki elől. O-i-a-i, o-i-a-i. Ja, jó, ja. Jó, jó, jó. Ja. Jó, jó, jó. Nézd. Ha? Még? Várj, egy ötletem, nézd. Nézd, ez a köcsög ez alszik, gyere vissza. Hol van? Várj, add ide. Gyere ide. Az én képernyőmön te loggolsz. Nézd, bazd meg! Repülök! Hol vagy? Kis cigány. Megfogtam azt a cigányt és elrepült. Nézd, bazd meg! Repülök, cigány! Felrakom a Valve Index gripeket, amiket felrakok egy zére, kontrollereimre, hogy olyan erővel dobom el, és nagyon gyors vagyok vele. Ez viszonylag gyors. Inkább, hogyha balra dőlök, akkor gyorsabb vagyok. Hú, ez fárasztó amúgy. Nekem nem. Na, Hallgatva ez a kösök. Eldobom. nézd, bazd meg! Repülök, cigány. cigány! Nem. Jó, gyere. Várja. Nézd. Ha? Nem belagolta teljesen, na várj. Tudom. Gyere, menjünk Stampra. Akkor én vissza, gyere ma Steam accountomat, hallod? Ugye? Amúgy a Crittersbe szerintem most azért is laggolok. Olyanokat fogok modolni. Ja. Olyanokat fogok modolni a videóidba, hallod? De jó lesz. Annyiszor megpannoltak. Jó. Csak hallod? Akkor majd te csináld mindig a lobbit, és akkor állítsd át a modos lobbira. Mert át lehet állítani. Privátba vagyunk, és nem... Privátban nem tudnak kibannolni, hogyha emberek nem reportolnak. Ha emberek nem reportolnak, akkor privátban nem tudnak kibannolni. Nem tudnak kibannolni egyáltalán. Na. Akkor gyere, menjünk le a Publikban vagy, akkor leaderboardhoz, tudnak és akkor köszönjünk ki. Jogi, majd ezt kivágom. Na. Fonta, gyere. Nagyon magas. Hol van a legjobb kameraszög? Na. Visszahúzlak. Nyugi. Megeszem a kamerát. Nyugi. Na jó. Na. Ki tudunk normálisan köszönni? Szia. Na gyere. Köszönjünk ki, már rendesen beleakadtam az asztalba. Cső. Itt leszek. Na gyere. Várj. Én itt leszek fönt. Jó. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek a videót. Ha tetszett, hogy nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel. Tudom, hogy nem lesz megtekintés. De köszi. Ja, Harti nézed. Gyere el 6 ma délután. Vagy amikor nézed. Gyere. Köszi. Na,